Köszöntelek titeket, itt vagyok Pap András igazgató úrral, és most megragadnám az alkalmat, és kíváncsi vagyok az új tanévre, milyen újítások zajlottak nyáron az iskolában. Üdvözlöm a kedves szülőket, illetve a diákokat. Az idejében is a nyáron elég sok felújítás zajlott, hogyha gyorsan föl kéne sorolnom, akkor az A épületen új tető készült, egy 30 kW-os napelem került fel, a B második szint összes tanterme ki lett gyönyörűen festve, akkor az A épület harmadik emeletén az összes tanterembe ki lett cserélve az ablak, és ki lettek festve, a harmadik emelet folyosója is ki lett festve, a könyvtár, ahol volt lent a rajzteremből, az fölkerül az A18-ba, az is ki lett festve, szóval most ez egy ilyen, és az A14-es is ki lett festve, szóval hogy most egy ilyen festős nyarunk volt. Mit jelent az iskola számára a gólyatábor, mi a fő célja? A gólyatábor az első ismerkedés, a diákoknak úgymond az iskolánkkal, itt ismerik meg az osztálytársakat, de most már, hogy hallottam, a mostani diákok már sokkal gyorsabban fölveszik a kapcsolatot egymással a különböző instán vagy bárhol is, és már ők ismertként jönnek. De én azt gondolom, hogy ez az első benyomás, ugye az első benyomás az általában mindig először van. Itt ismerjék meg egymást, néhány kollégával is tudnak találkozni, és most a legfontosabb, hogy egy kis osztályközösséget kovácsoljunk belőlük. Sziasztok, itt vagyok Detti tanárnővel, aki idén lett először osztályfőnök. Mit gondol, mi a legfontosabb feladata egy osztályfőnöknek? Számomra nagyon fontos, hogy a bizalmat kiépítsem a diákokkal. Ugye ez egy teljesen más szerepkör, mint amiben tavaly voltam, de igazából az egész évünk itt van arra, hogy a megfelelő kapcsolatot kiépítsük. Milyen célokat tűzött ki maga elé az első osztályfőnöki évére? Szeretném, hogyha az órák jó hangulatba telnének, hogyha a diákok kicsit így fellazulnának, és biztonságban éreznék magukat, és úgy éreznék, hogy bármikor fordulhatnak hozzám, illetve Bori tanárnőhöz is.